A labdarúgó Európa-bajnokság az egyik legrangosabb tornává nőtte ki magát az elmúlt évtizedekben. Legendás gólok, könyvfakasztó győzelmek, váratlan vereségek és elképesztő sztorik színesítették a mérkőzéseket. Tényleg meccs nélkül verték meg a szovjetek a spanyolokat. Melyik mérkőzésen szurkolt több mint 130 000 néző? Valóban pénzfeldobással döntöttek el egy elődöntőt, és volt olyan csapat, amelyik a strandról nyerte meg a bajnokságot? Én Erős László vagyok, ez pedig a Történelem Lazán csatornája. A mai videóban a labdarúgó Európa-bajnokságok történetével ismerkedünk meg. Vágjunk is bele! A legelső labdarúgó Európa-bajnokságot 1960-ban rendezték meg Franciaországban. Az európai kontinens viadal késve érkezett meg más nagy tornákhoz képest, mivel az olimpiákon már 1908-tól játszottak mérkőzéseket, a dél-amerikai kontinens 1910-ben megrendezte az első Copa Amerikát, de a nemzeti válogatottak a labdarúgó világbajnokságon is már 1930-ban összecsaptak. Az EB késlekedésének egyszerű oka volt. Nem volt kontinentális labdarúgó szövetség egészen 1954-ig, az UEFA alapításáig. Az Európa-bajnokság gondolata azonban jóval korábbra nyúlik vissza, mint az 1950-es évek, ugyanis azt már a Francia Labdarúgó Szövetség főtitkára Henri Delaunay 1927-ben felvetette, de az ötlet csak 1960-ban valósult meg, miután 1954. június 15-én Bázelben megalapították az Európai Labdarúgó Szövetséget. A sport szeretete mellett megjelent a nemzetközi politikai akarat is az EB mögött, amely a focin keresztül az együttműködést és a szolidaritást is erősíteni akarta a kontinens államai között. A szövetség kezdeményezői és alapítói további célokat is kijelöltek, a labdarúgás fejlesztését és a játékosok, játékvezetők, illetve a közreműködők támogatását. Természetesen az UEFA első főtitkára, a szövetség legnagyobb támogatója Henri Delaunay lett, aki sajnos 1955-ben bekövetkezett halála miatt már nem élhette meg az első tornát. Fia és utódja Pierre Delaunay kezdeményezésére azonban örök emléket állítottak a nagy alapítónak, ugyanis az Európa-bajnokság hivatalos kupáját róla nevezték el Henri Delaunay kupának. Az UEFA tagjai a szövetség megalapítását követően nagy erőkkel vetették bele magukat a munkába, hogy tető alá hozzanak két fontos versenysorozatot. A Bajnokcsapatok Európa kupáját, amely a Bajnokok Ligája elődje volt, illetve az Európai Nemzetek kupáját, ma ismert nevén a Labdarúgó Európa-bajnokságot. Előbbi 1955. szeptemberében el is tartolt, utóbbira viszont 1958-ig várni kellett. Az első Európa-bajnokságra 17 nemzet válogatottja regisztrált, de olyan nagy futballnemzetek, mint Anglia, Hollandia, Nyugat-Németország vagy Olaszország nem neveztek. A 17 ország egyenes kieséses rendszerben döntött a továbbjutásról oda-vissza vágó mérkőzéseken. Az első hivatalos meccset a Szovjetunió és Magyarország játszották egymás ellen 1958. szeptember 28-án 17 órai kezdettel a moszkvai Luzsnyiki stadionban, vagyis érdekeltek voltunk a történelem legelső Európa-bajnoki mérkőzésén. Sajnos azonban a szovjetek 3-1-re megvertek minket, majd egy évvel később a budapesti visszavágón szintén 1-0-ás vereséget szenvedtünk tőlük, így kiejtettek minket a további küzdelmekből. Az oda-visszavágók után a párharcok győztesei bekerültek a negyeddöntőbe, ahol ismét két egymás elleni mérkőzésen döntötték el azt, hogy kik utazhatnak az első Európa-bajnokságra. Ez végül a házigazda franciáknak, a Szovjetuniónak, Csehszlovákiának és Jugoszláviának sikerült. Itt viszont a politika közbeszólt, ugyanis Spanyolország vezetője Franco tábornok egész egyszerűen nem engedte meg a válogatottnak, hogy kiutazzon a Szovjetunió elleni mérkőzésre Moszkvába, vagyis a szovjetek játék nélkül jutottak be a legjobb 4 közé. Az első Európa-bajnokságot 1960. július 6-a és 10-e között rendezték meg. Óriási meglepetésre Jugoszlávia 2 gólos hátrányból fordítani tudott, és 5-4-re legyőzte a franciákat a nyitó meccsen. Az élet egyébként nagy játékmester maga is, ugyanis a legelső EB mérkőzés mindmáig a leggólgazdagabb, melynek első és egyben az egész sorozat első gólját is a jugoszláv csatár Milan Galic szerezte. A másik elődöntőben a szovjetek 3-0-ra verték a csehszlovákokat. A szovjet győzelem könnyen jött, mivel az egyik csehszlovák játékos még a meccs elején megsérült, és mivel a korabeli szabályok nem engedték a cserét, a szovjetek gyakorlatilag végig emberelőnyben játszottak. Ha csere akkor még nem volt, azért bronzmérkőzést játszottak egymás ellen a csehszlovákok és a franciák, azonban a házigazdáknak nem igazán jött össze semmi ezen az Európa-bajnokságon, ugyanis a csehszlovákok kényelmes tempóban 2-0-ra legyőzték őket.
Megjegyzem, hogy ezúttal a franciák egyik játékosa sérült le. A döntőt a szovjet és jugoszláv válogatott szakadó esőben játszotta. A jugoszlávok 1-0-ra vezették a meccset, de a szovjetek az utolsó pillanatban egyenlítettek, és végül 2-1-re fordítottak, megnyerve a legelső ebét. Érdekesség azonban, hogy az akkori szabályok szerint a meccset döntetlen esetén újra játszották volna, de végül a szovjetek a 112. percben lőtt góllal nem adták meg ennek a lehetőségét. Az 1960-as viadal volt az első egy hosszú és máig tartó sorozatban, de nem csak ezért különleges, hanem azért is, mert az egyik leggólgazdagabb tornaként emlékezhetünk rá vissza meccsenkénti 4,25-ös gólátlagával. Az 1964-es EB-nek Spanyolország adott otthont június 17-e és 21-e között. A mi szempontunkból ez a legkedvesebb bajnokság, ugyanis az Albert Flórián és Bene Ferenc vezette magyar válogatott a 3. helyet szerezte meg a tornán. A tornára 4 évvel korábbihoz képest most már 29 ország nevezett. A kvalifikációs meccseken mi parádésan szerepeltünk. Először Walest, majd az NDK-t, végül Franciaországot ütöttük ki, és ezzel bekerültünk a legjobb 4 közé. Mellettünk a spanyolok, a szovjetek és óriási meglepetésre a dánok jutottak be. Igaz, utóbbiaknak könnyű dolguk volt Máltával, Albániával, végül Luxemburggal szemben. A torna a magyar-spanyol párharccal nyitott Madridban, amelyen a házigazdák hosszabbításban 2-1-re vertek minket. A másik elődöntőben a szovjetek könnyedén jutottak túl a dánokon 3-0-ás győzelemmel. A bronzmeccsen így magyar-dán küzdelem volt, amelyen igencsak meg kellett szenvednünk a győzelemért, ugyanis hiába szereztünk vezetést már az első percekben Bene révén, a dánok nem sokkal a mérkőzés lefújása előtt egyenlítettek. Szerencsére viszont a hosszabbításban Novák duplájával megérdemelten kerekedtünk felül a dánokon, így megszerezve a bronzérmet. A döntőben végül Spanyolország 2-1-es győzelmet aratott a Szovjetunió felett egy ismételten esős finálé során. Ez volt az első, de nem az utolsó eset, hogy a házigazdák meg tudták nyerni a tornát. Az 1968-as Európa-bajnokságnak Olaszország adott otthont, amelyen több változás is fogadta a nevező válogatottakat. Először is a tornát hivatalosan átkeresztelték labdarúgó Európa-bajnokságra a korábbi Európai Nemzetek kupája helyett. Másodszor pedig a megszaporodott jelentkezők miatt a 31 nevező válogatottat 8 csoportba sorsolták, és a csoportok győztesei kerülhettek a negyeddöntők küzdelmeibe. A csoportmeccsek legnagyobb szenzációját az angol-skót mérkőzés hozta, ugyanis a mérkőzésen egész pontosan 130.711 szurkoló vett részt, ami azért nem gyenge. Mi a saját csoportunkat megnyertük, azonban a negyeddöntők során nem bírtunk a szovjetekkel, akik 3-2-es összesítéssel kiejtettek minket. Rajtuk kívül Anglia, Jugoszlávia és a házigazda Olaszország került a legjobb 4 közé. Az első elődöntőn az olasz-szovjet párharc nem hozott eredményt. A 0-0-ás döntetlen után egyszerűen pénzfeldobással döntötték el, hogy melyik csapat kerülhet a fináléba. Az öltözőben a játékvezető nemes egyszerűséggel feldobott egy érmét a csapatkapitányok előtt, és mivel az írás nyert, az olaszok léphettek a döntőbe. A másik elődöntőn már nem kellett a szerencsére bízni a fináléba jutást, ugyanis egy küzdelmes mérkőzésen a jugoszlávok 1-0-ra verték Angliát. A bronzmérkőzés így angol-szovjet összecsapást hozott, amelyen az angolok magabiztosan szerezték meg a 3. helyet 2-0-ás győzelemmel. A döntő azonban nem volt sima, mint úgy semmi sem az olaszoknak ezen az EB-n, de a szerencse ismét velük volt. A finálé ugyanis 1-1-re végződött, miután 10 perccel a vége előtt a házigazdák egyenlíteni tudtak a végigvezető jugoszlávokkal szemben. A hosszabbítás nem hozott újabb gólt, így 2 nappal később megismételték a finálét, ahol a frissebb olasz válogatott 2-0-ra verte Jugoszláviát, így sorozatban másodszor a házigazda emelhette a magasba az Henri Delaunay kupát. A 4. kontinens viadalnak Belgium adott otthont június 14-e és 18-a között. Sajnos ez volt az utolsó olyan Európa-bajnokság, amelyre mi kijutottunk 2016-ig, az előző 68-as esetekből okulva pedig új szabályokat vezettek be. Ha hosszabbításban sem dől el a mérkőzés, akkor a csapatok büntetőket fognak rúgni. Azonban ezt az új szabályt ezen az Európa-bajnokságon egyetlen egyszer sem kellett még alkalmazni. Összesen 32 ország válogatottja nevezett a tornára, amelyek a 4 évvel korábbi szisztéma szerint juthattak be a 4-es döntőbe.
Mi Franciaországot, Norvégiát és Bulgáriát magunk mögé utasítva kerültünk be a negyeddöntőkbe, ahol Románia volt az ellenfelünk. Viszont a budapesti 1-1-es döntetlent követően a bukaresti visszavágón is döntetlent sikerült elérnünk 2-2-re. Mivel akkoriban még az idegenben lőtt gólok nem számítottak, egy harmadik mérkőzést is játszanunk kellett semleges pályán, Belgrádban, amelyen viszont már magabiztosan megvertük a románokat, így kijutottunk a 72-es Európa-bajnokságra. Mellettünk a házigazda belgák, az NSK és a Szovjetunió utazhattak az Európa-bajnokságra. Az első elődöntőben az NSK Franz Beckenbauer és Gerd Müller vezetésével 2-1-re verte a házigazdákat. Nekünk azonban a másik elődöntőben megint nem volt szerencsénk a szovjetekkel, ugyanis egy kiegyenlített mérkőzésen 1-0-ra kikaptunk tőlük. A belgák aztán a bronzmérkőzésen gyorsan 2 gólos előnyre tettek szert, a szépítés ugyan sikerült nekünk, azonban az egyenlítés és így a fordítás már nem, vagyis negyedikként fejezhettük be az 1972-es Európa-bajnokságot. A döntőben aztán érvényesült a papírforma, a szovjetek nem igazán voltak partnerei a német csapatnak, amely 3-0-ás győzelemmel története során először hódította el az EB trófeát. Az 5. kontinens viadalt Jugoszláviában rendezték meg június 16-a és 20-a között. Ez volt az utolsó olyan Európa-bajnokság, ahol 4 csapatos finálét rendeztek, illetve az első, ahol 11-es párbaj során dőlt el a kupának a sorsa. Mindezeken túl a leggólgazdagabb EB-t rendezték itt a maga 4,75-ös gólátlagával, ehhez remekül asszisztált a nyugatnémet Dieter Müller, aki a bajnokság történetének első mesterhármasát vágta. A viadalra összesen 32 csapat nevezett, 8 4-es csoportba sorolva őket a selejtezőkre. Sajnos mi nem jutottunk tovább a kvartettünkből, ugyanis Wales mögött a második helyet sikerült megszereznünk, de Anglia, Olaszország és Franciaország sem tudtak tovább lépni. A negyeddöntők is tartogattak meglepetéseket, mivel az eddigi stabil résztvevő szovjet csapat kikapott Csehszlovákiától 4-2-es összesítéssel. Az 1976-os EB-re a házigazdák Jugoszlávia, a regnáló világ- és Európa-bajnok NSK, illetve a bombaerős Hollandia jutottak ki. Az esélyek alapján mindenki azt várta, hogy megismétlődik majd az 1974-es német-holland világbajnoki döntő, de végül ez nem következett be. Hollandia ugyanis az elődöntőben kicsit hanyagul játszott a csehszlovák együttes ellen, ami megbosszulta magát. 1-1-re sikerült kihozni a rendes játékidőt, majd a hosszabbításban 2 gyors csehszlovák góllal eldőlt a továbbjutás kérdése. A másik meccsen az NSK-nak keményen meg kellett dolgoznia a házigazdákkal szemben a döntőbe kerülésért. A németek 2 gólos hátrányból hozták vissza a meccset, majd a hosszabbításban rugott 2 góllal 4-2-es győzelmet arattak. A sorozat során ezen a meccsen lőtték az első mesterhármast, a csereként beállt Dieter Müller révén. A bronzmérkőzésen a végső győzelemre is esélyes Hollandia végül javított, ugyanis 3-2-re megverte Jugoszláviát, így megszerezte a bronzérmet. A döntőben az NSK-nak ismét kijutott a jóból, ugyanis megint 2 gólos hátrányból kellett visszahozni a meccset a remeklő Csehszlovákiával szemben, ezért ismét hosszabbítás következhetett. Vagyis a 76-os EB ráadás nélkül egyetlen meccset sem tudott lehozni. Viszont gól a hosszabbításban sem született, így először került sor 11-es párbajra az EB-k történetében. A csehszlovák csapat mind a 4 büntetőjét belőtte, ám mekkora németek hibáztak. Minden szem az utolsó csehszlovák lövőre, Pányenkára szegeződött, aki finoman a labda alá nyúlva azt középre emelte, pontosan az elugró kapus helyére. Csehszlovákia ezzel kisebb meglepetésre megnyerte az EB-t. Pányenka lövésével egyébként azóta is rendre érnek a büntetők során, amelyet egyszerűen pányenkázásnak hívunk a 76-os góllövő tiszteletére. 1980-ban ismét Olaszország volt az EB házigazdája, melynek lebonyolításában drasztikus változást eszközöltek. Mivel az érdeklődés egyre nagyobb volt a torna iránt, illetve a presztízse is emelkedett, az UEFA a 4 fős mezőnyt 8 fősre bővítette, több csapatnak adva lehetőséget. Olaszország, mint házigazda automatikusan bejutott a legjobb 8 csapat közé, míg a többi 31 nevezett válogatott a korábbi EB-kről már jól ismert csoportos kvalifikáció révén biztosíthatta a helyét, annyi különbséggel, hogy ezúttal 7 csoportban zajlottak a küzdelmek. A legnagyobb meglepetés a 6. csoportban történt, ugyanis minket, illetve a szovjeteket megelőzve a görögök jutottak ki a tornára. A házigazdák és a hellének mellett Anglia, az NSK, Csehszlovákia, Spanyolország, Belgium és Hollandia vehettek részt a június 11-e és 22-e között megrendezett Európa-bajnokságon.
A 8 csapat miatt ezúttal már 2 csoportba sorsolták a válogatottakat. A csoportgyőztesek kerültek a fináléba, míg a csoport másodikok a bronzéremért mérkőzhettek meg, vagyis ezen az EB-n nem játszottak elődöntőket. Az első csoportot az NSK nyerte meg viszonylag kényelmesen, megelőzve Csehszlovákiát. A másik csoport első helyét Belgium szerezte meg az olaszok előtt. A bronzmérkőzésen 1-1-es eredmény született, a hosszabbítás sem döntött, ezért jöhetett a büntető párbaj, melynek során egészen a 8. gólig mindenki betalált. A csehszlovákok a 9. lövést is értékesítették, amelyet viszont az olaszok elhibáztak, így az EB címvédő a 3. helyet szerezte meg 1980-ban. A döntőben az NSK a meccs vége előtt biztosította a győzelmet Belgiummal szemben, ezzel másodszor hódítva el az EB trófeát. A németek egyébként sorozatban harmadszor jutottak be a fináléba, ami mind a mai napig rekordnak számít. Még egy érdekesség, hogy a 80-as EB után ezt a sorozatot átmentették a világbajnokságokra is, mivel 82 és 90 között szintén zsinórban 3-szor játszottak döntőt. Az 1984-es franciaországi EB a házigazdákról és azok vezéréről, Michel Platiniról szólt. A francia klasszis valamennyi találkozón gólt szerzett, amely máig rekord. A tornát összesen 9 találattal zárta, amely szintén rekord. Ráadásul 2 mester 3-ast vágott. Szerintem nem spoilerezek, hogy a franciák mindent vittek ezen az EB-n június 12-e és 27-e között. A házigazda franciák selejtező nélkül juthattak ki az Európa-bajnokságra, a többi nevező válogatottat pedig 7 csoportba sorsolták, így döntve el, hogy kik követhetik a franciákat. A kvalifikáció során olyan nagy nemzetek buktak el, mint az előző Európa-bajnokság 3. és 4. helyezettjei, tehát Csehszlovákia és Olaszország. De Anglia, Hollandia és a Szovjetunió sem tudták kiharcolni a részvételt, ahogyan sajnos mi sem. A franciák mellett Belgium, Portugália, az NSK, Spanyolország, Dánia, Románia és Jugoszlávia léphettek pályára. A lebonyolítás ismét 2 csoportban zajlott, annyi különbséggel, hogy az előző Európa-bajnoksághoz képest újra játszottak elődöntőket, viszont bronzmérkőzést ezúttal már nem. Az első csoportban a francia válogatott megverte Dániát, lemészárolta Belgiumot, majd rossz kezdéssel, de egy határozott második félidővel átlépett Jugoszlávián is. A második csoportban meglepetésre az NSK kiesett, így fejfej mellett Spanyolország és Portugália léphetett tovább. Az elődöntőben a francia lendület kicsit megbicsaklott a portugálokkal szemben, akik visszahozták a meccset, így a házigazdák csak a hosszabbításban harcolták ki a döntőt. Dánia és Spanyolország sem tudta a rendes játékidőben eldönteni a meccset, ezért 11-es párbaj döntött a spanyolok javára. A finálét végül egy 18 méteres Platini találat döntötte el a második félidő elején, amelyet a 90. percben megfejeltek még egy góllal a franciák, annak ellenére, hogy az utolsó percekben emberhátrányban játszottak Le Roux kiállítása miatt. A franciák megérdemelten emelhették a magasba az Henri Delaunay kupát, amelyet EB házigazda csapat azóta sem tudott megnyerni. Az 1988-as kontinens viadalnak az NSK adott otthont június 10-e és 25-e között. Egyetlen gól nélküli döntetlen sem játszottak a csapatok ezen az Európa-bajnokságon, ahogyan nem került sor kiállításra, illetve hosszabbításra sem. Az NSK házigazdaként automatikusan részt vehetett a tornán. A többi 32 válogatotta már jól ismert kvalifikáció során biztosíthatta a helyét, amely elképesztő meglepetést hozott. A címvédő franciák elbukták a csoportküzdelmeket, csupán kvintettjük 3. helyét szerezték meg. Mi szintén elvéreztünk a csoportmeccsek alatt, az EB-re így Spanyolország, Olaszország, Anglia, Hollandia, Dánia, az újonc Írország és a brutálisan erős Szovjetunió utazhattak. A 8 résztvevő 2-4 fős csoportban küzdhetett az elődöntőbe jutásért. A szovjetek simán nyerték a csoportjukat, akik mögött a hollandok tudtak tovább lépni. A másik csoportban az NSK és Olaszország mindenkit megvertek, egymással viszont döntetlent játszottak, így ez a 2 válogatott jutott az elődöntőbe. Érdekesség, hogy az olaszok és a németek csak egymástól kaptak gólt a csoportküzdelmek során. Az elődöntőben az NSK csaphatott össze a hollandokkal, és egyértelműen a házigazdák továbbjutását várták, a hollandok azonban az utolsó 25 percben Van Basten vezetésével 2-1-re fordították a meccset, bejutva a fináléba, a másik elődöntő azonban nem hozott fordulatokat, a szovjetek magabiztos játékkal 2-0-ra verték az olaszokat.
A döntőben a hollandok és a szovjetek így már másodszor csaphattak össze ezen az EB-n, ugyanis június 12-én a szovjetek 1-0-ra már megverték ellenfelüket. A korábbi győzelem és az addigi teljesítmény alapján a Szovjetunió volt az esélyesebb, azonban a fináléban a csapat nem tudta megtörni a hollandok rohamait, akik 2-0-ra nyertek, először hódítva el az EB kupát. A 9. torna a bomba meglepetések és a történelmi változások EB-je volt. Kis túlzással azt mondhatjuk, hogy egy strandról összeszedett válogatott nyerte meg a tornát, a németek először indulhattak egységes csapattal, a Szovjetunió kvalifikálta magát, viszont teljesen más formában kellett részt venni a viadalon, az esélyes jugoszlávokat pedig az utolsó utáni pillanatban kizárták. De azért menjünk szép sorban. A június 10-e és 26-a között Svédországban megrendezett EB-re ezúttal is 8 csapat utazhatott a 34 nevező válogatott közül. A selejtezőben először mérette meg magát a Feröer-szigetek és Liechtenstein. Sajnos mi a harmadik selejtező csoportban csak a 4. helyet csíptuk el a Szovjetunió, Olaszország és Norvégia mögött. Olyan esélyes csapatok is elvéreztek, mint a spanyolok, a csehszlovákok vagy az említett olaszok. Németország még NSK és NDK-ként indult a selejtezők során, de az ország újraegyesítésével egy csapattal jutott ki az EB-re. A Szovjetunió megnyerte a saját csoportját, de a politikai változások miatt végül független államok szövetségeként indult, 12 volt szovjet tagköztársaságot reprezentálva. A végső győzelemre is esélyesnek tartott Jugoszlávia is megjárta a történelmi viharokat. A kirobbanó délszláv háború miatt az ENSZ biztonsági tanácsa embargót hirdetett az ország ellen, amelyre reagálva az UEFA egy nappal később, június 1-én kizárta a válogatottat a bajnokságról. Jöhetett a kérdés, hogy ki kerüljön a helyükre, de erre szerencsére gyorsan megvolt a válasz. A selejtezők során legeredményesebb csoport második csapatot hívták meg, amely a dán válogatott volt. A dán csapatot szó szerint pár nap alatt kellett összerántani, egyrészt a hazai bajnokságból, amely szerencsére még tartott, így könnyen el lehetett érni a játékosokat. Másrészt az idegen légiósokból, akiknek egy jó része már valóban nyaralt. Innen ered, hogy a dánokat a strandról vitték az EB-re. Rajtuk kívül a házigazda svédek, az újonc skótok, Anglia, a bombaerős Franciaország és Hollandia jutottak ki. A politikai változások okozta fennforgás azonban tartogatott még meglepetéseket. A csoportkör utolsó meccsén ugyanis a dánok kiejtették a végső győzelemre is esélyes Franciaországot, így a svédekkel együtt léphettek tovább. A másik csoportban viszont minden a papírforma szerint zajlott, a németek és a hollandok jutottak be a legjobb 4 közé. Az elődöntőből a német-svéd párharcot a németek behúzták. A holland-dán meccset előzetesen a hollandoknak adta mindenki, de a játékidő végén 2-2 volt az állás. A büntető párbajokat aztán a dánok értékesítették jobban, 5-4-es összesítéssel verve a holland együttest. Újabb meglepetés született, mivel Dánia került a fináléba. A döntőt végül egy bombagóllal és biztos védekezéssel 2-0-ra Dánia nyerte a németekkel szemben, mondanom sem kell, hogy az EB-k addigi történetének legnagyobb meglepetését okozva. A 96-os 10. kontinens viadalon a foci végre hazatért, ugyanis Angliában rendezték a mérkőzéseket június 8-a és 30-a között. Először ezen a bajnokságon vett részt 16 csapat. A létszám növekedésnek több oka is volt. Egyrészt a 90-es évek elejé politikai változások miatt több nagy állam is felbomlott, így több ország válogatottja jelentette be az igényét a részvételre, 1996-ban szám szerint 48. Másrészt a gazdasági körülmények is kedvezőbbé váltak, az EB presztízse tovább nőtt, vonzva a nézőket és a szponzorokat. A létszámemelésnek köszönhetően valamennyi nagy európai futballnemzet kijutott a tornára, Anglia, Franciaország, Olaszország, Spanyolország és Németország is. Rekordszámú 6 újonc csapat képviseltette magát, Bulgária, Svájc, Törökország, Csehország, Horvátország és Oroszország. Rajtuk kívül Portugália, Dánia, Románia, Skócia és Hollandia biztosította a helyét. Mi ezúttal sem jutottunk ki, sőt sajnos annak közelébe se kerültünk a harmadik csoport tagjaként. Más újítások is voltak azonban az EB-n. 1996-ban vezették be az aranygolt, vagyis azt a szabályt, hogyha a hosszabbításban gól születik, azonnal vége a meccsnek, a gólt szerző csapatot hirdetve ki győztesnek. Megjegyzem, annyira nem volt szimpatikus ez az újítás, mert a 2004-es EB-n már nem volt érvényben ez a szabály. Illetve 96-tól kezdve osztottak a győztes csapatoknak 3 pontot az addigi 2 helyett, amellyel a támadó futballt akarták népszerűsíteni.
A 16 csapat miatt a torna lebonyolítása is változott. 4 csoportot alakítottak ki, amelyekből az első 2 jutott tovább a negyeddöntőbe. Ez a házigazdáknak, a hollandoknak, a franciáknak, a spanyoloknak, a németeknek, a cseheknek, illetve a portugáloknak és a horvátoknak sikerült. Az első negyeddöntőket aztán az angolok és a franciák 11-es párbajjal abszolválták, míg a csehek és a németek a rendes játékidőben eldöntötték a továbbjutás kérdését. Az elődöntőkben aztán ismét a 11-es párbajoké volt a főszerep. Mind a németek a házigazdákkal szemben, mind a csehek a franciákkal szemben így jutottak tovább. Németország így már 5-szörre jutott a fináléba, ahol Oliver Bierhoff aranygóljával sikerült megverni a cseheket, ezzel harmadik EB győzelmüket szerezve meg. A 2000-es Európa-bajnokságos sorozat egyik legjobbja volt, rendkívül gólgazdag mérkőzéseket játszottak a válogatottak, ugyanis összesen 85 találat született ezen a tornán. Nem egyszer fordult elő az, hogy 1 gólos vagy 2 gólos hátrányból sikerült fordítani egy csapatnak, vagy az utolsó utáni pillanatokban hosszabbításra menteni a meccset. Sorjáztak a bombagólok, és olyan legendák diktálták a tempót a pályán, mint a holland Patrick Kluivert, az olasz Francesco Totti, vagy a francia Zinedine Zidane és a portugál Luis Figo. A 11. torna volt az első, amelyet 2 állam közösen rendezett, Hollandia és Belgium. A 16 csapatos fináléra rekordszámú 49 válogatott regisztrált a 2 házigazdán kívül. A június 10-től július 2-ig tartó eseményre Anglia, Franciaország, Olaszország, Spanyolország, Németország, Portugália, Románia, Csehország, Jugoszlávia, Svédország, Dánia, Törökország és 2 újonc, Szlovénia és Norvégia jutottak ki. A csoportkör legnagyobb meglepetését a németek szolgáltatták, akik 1 pontot szerezve, mint címvédők rögtön kihullottak az ájjelű kvartettből, de ugyanebből a csoportból estek ki az angolok is, a meglepetés románok és a csúcsformában játszó portugálok mellől. A csoportküzdelmek nagy meccse azonban a jugoszláv-szlovén volt, ahol előbbi csapat 3 gólos hátrányt ledolgozva mentette döntetlenre a mérkőzést. A csoportokból Portugália és Románia mellett az olaszok, a törökök, a spanyolok, a jugoszlávok, a hollandok és a franciák jutottak tovább. A negyeddöntőkből aztán Portugália, Olaszország és Franciaország meggyőzően léptek tovább az elődöntőkbe, míg a hollandok szó szerint megsemmisítették Jugoszláviát a 6-1-re végződő mérkőzésen. Az elődöntők azonban újra komolyabb izgalmakat hoztak. Az 1-1-es francia-portugál meccs hosszabbításba torkollott, amelynek 117. percében egy vitatott portugál kezezést lefújtak. A büntetőt Zidane értékesíthette 11-es rugásból, bejuttatva a franciákat így a fináléba. A másik meccsen 0-0-át követően az olaszok 3-1-re verték 11-es párbajban a hollandokat a zseniálisan védő Francesco Toldónak köszönhetően. A döntő végül ugyanúgy az utolsó utáni pillanatokról szólt, mint az egész torna. Del Vecchio révén az olaszok szereztek vezetést, amelyre Sylvian Wiltord a 94. percben válaszolt, hosszabbításra mentve az összecsapást. A 113. percben aztán a csereként beállt David Trezeguet kapásgóljával beállította a végeredményt, ezzel Franciaország nyerte meg az Európa-bajnokságot. Sorozatban a második EB cím dőlt el így aranygóllal, illetve Franciaország lett az első olyan válogatott, amely a világbajnoki cím birtokában el tudta hódítani az Henri Delaunay kupát. A 2004-es Európa-bajnokság története legnagyobb meglepetését hozta azzal, hogy az a görög válogatott vihette haza a kupát, amelyik csupán másodszor jutott ki a tornára, ráadásul a csapat esélyeit 80-1-hez adták. Azonban a fegyelmezett védekezéssel a házigazda portugálok legnagyobb bánatára mindent vittek. A június 12-e és július 4-e között rendezett bajnokságnak a végső győzelemre is esélyes Portugália adott otthont. A válogatottnak azonban nem csak a hazai pálya előnye kedvezett, hanem a világbajnok brazil tréner Luis Felipe Scolari, a felfutó csillag Cristiano Ronaldo, valamint az ifi világbajnok és aranylabdás Luis Figo. Mellette a szintén klasszisokkal felvonuló címvédő Franciaországot, Hollandiát és Olaszországot jegyezték a legmagasabban. Rajtuk kívül további 11 csapat jutott ki a 16 fős bajnokságra, Anglia, Spanyolország, Oroszország, Horvátország, Svájc, Svédország, Dánia, Bulgária, valamint Csehország, Németország és Lettország. A torna rögtön meglepetéssel indult, mivel a nyitó meccsen a görögök 2-1-re verték Portugáliát. A házigazdák viszont megrázták magukat, és az első helyen léptek tovább a csoportból, míg a görögök egy x-el és egy vereséggel a másodikként. A BL kvartettben nagy meccset vívott Franciaország és Anglia,
Utóbbiak végigvezettek, de Zidane 91. és 93. percben lőtt góljaival a franciák fordítani tudtak. Végül mindkét együttes magabiztosan jutott tovább. Mellettük Hollandia, Svédország, Dánia és a hibátlan Csehország mehettek a negyeddöntőkbe. Kisebb meglepetésre a spanyolok, a németek és az olaszok elvéreztek. A negyeddöntők aztán újabb nem várt fordulatot hoztak, ugyanis a görögök 1-0-ra kiejtették a címvédő franciákat, akik félelmetes támadó és középpályájuk ellenére tehetetlenek voltak a hellénvédelemmel szemben. Csehország sima 3-0-val verte a dánokat, a hollandok és a portugálok viszont 11-es párbajban tudtak túllépni Svédországon, illetve Anglián. Az elődöntő első meccsén Portugália 2-1-re biztosította a fináléba jutását Hollandiával szemben, míg a másik meccsen a görögök hosszabbításban szerzett góllal jutottak a döntőbe, mondanom sem kell, óriási meglepetésre. Így az érdekes helyzet állt elő, hogy ugyanazzal a párharccal zárulhatott az EB, amelyikkel indult. A görög foci eddig is csodát művelt, ellenben alig akadt olyan, aki a portugálok ellen fogadott volna, és ezt a luzitánok igazolták is. Végig uralták a meccset, de a hellén varázslat ismét működött. Haristeas ugyanis az 57. percben szögletből gólt fejelt. A portugálok elképesztő rohamokat indítottak, és mind Ronaldo, mind Figo kis híján betaláltak, ám a görögök ismét kibekkelték a meccset, megnyerve a 12. Európa-bajnokságot. 2008-ban ismét kettős rendezésű EB-n mérkőzhettek meg a válogatottak egymással, ugyanis Ausztria és Svájc adott otthont az eseményeknek június 7-e és 29-e között, amelyen a spanyol dominancia érvényesült a gyors, rövidpasszos támadó játékkal és a fegyelmezett védekezéssel. Az előző 3 bajnoksághoz hasonlóan ezúttal is 16 ország képviseltethette magát, az esélyesnek tartott franciák, olaszok, németek, portugálok és spanyolok mellett Törökország, Csehország, Horvátország, Lengyelország, Hollandia, Románia, Oroszország, Svédország, Görögország és a 2 házigazda. A 2004-es EB-hez képest visszafogottabb volt a tempó, ugyanis a csapatok többsége a védekezésre koncentrált, de ennek ellenére voltak izgalmakat hozó meccsek, amelyekért elsősorban a törökök feleltek. A csoportmeccsen ugyanis Svájcot verték 2-1-re egy 92. percben lőtt góllal, majd a harmadik csoportmeccsen 2-0-ról fordítottak 3-2-re a csehekkel szemben az utolsó 15 percben, akik így szó szerint az utolsó utáni pillanatban estek ki. A negyeddöntőben aztán a 122. percben mentettek a törökök 11-es párbajra, válaszolva a 119. percben lőtt horvát gólra, ami után a törökök meg is nyerték a meccset a büntetőkkel. Az elődöntőben a németek ellen hozták ki 2-2-es döntetlenre a meccset a 86. percben, de ezután elfogyott a szerencséjük. A német gárda a 90. percben válaszolt, 3-2-re nyerve a meccset. Szóval azt nem mondhatjuk, hogy a törökök ne szórakoztattak volna minket ezen az EB-n, de azért ne szaladjunk annyira előre, mert a csoportküzdelmeknek voltak még más érdekességei is. Az egyik, hogy az előző torna győztesei, a görögök szerzett pont nélkül estek ki, ami címvédővel még soha se fordult elő. A francia együttes komoly csalódást okozva szintén elvérzett a csoportkörben 1 ponttal és 1 rugott góllal. A negyeddöntők leggólgazdagabb meccsét óriási küzdelemben a portugálok és a németek vívták, amelyet a német válogatott jobb játékkal 3-2-re nyert. Az oroszok hosszabbításban rugott 2 góllal döntötték el 3-1-re a meccset a hollandok ellen, míg a spanyolok 11-es párbajban ejtették ki a kétszer is hibázó olaszokat. A török negyeddöntőt és elődöntőt pedig már említettük. A spanyol-orosz elődöntőben a keleti gárda esélyt kapott, hogy visszavágjon a csoportkörben elszenvedett 4-1-es vereségért, de a spanyolok ezúttal is felülmúlták ellenfelüket, és megint 3 góllal. Csak most nem 4-1-re, hanem 3-0-ra nyertek. A bécsi döntőben így Németország és Spanyolország csapott össze, ahol az ibériai gárda biztos játékkal is teljesen megérdemelten nyerte meg a bajnokságot Fernando Torres 33. percben lőtt góljával. Érdekesség, hogy a legendás spanyol csatár Raúl nem volt tagja a válogatottnak ezen az EB-n, mivel a szövetségi kapitány Luis Aragonés csapatban és nem sztárokban gondolkodott. A kifogástalan csapatdinamika és az EB cím a trénert igazolták. A 2012-es Európa-bajnokságon a spanyolok ismét a csúcsra értek. Először fordult elő a torna történetében címvédés, illetve Fernando Torres lett az első olyan játékos, aki 2 fináléban is találatot szerzett. Lengyelország és Ukrajna adott otthont a mérkőzéseknek.
Az 53 nevező válogatott közül a házigazdák automatikusan kijutottak az EB-re. Mellettük Spanyolország, Anglia, Franciaország, Németország, Olaszország, mint nagy esélyesek léphettek pályára. Csehország, Görögország, Oroszország, Portugália, Dánia, Hollandia, Horvátország, Írország és Svédország csapatai vívták ki még a részvételt. A csoportkör gyakorlatilag hozta az elvártakat, egyedül Hollandia okozott csalódást, ugyanis szerzett pont nélkül estek ki a csoportjukból, kisebb meglepetésre viszont a görögök bejutottak a legjobb 16 közé. A negyeddöntőben a portugálok a cseheket, a spanyolok a franciákat ejtették ki. A németek meggyőző fölénnyel jutottak túl a görögökön, míg az angolok ismét elvéreztek a 11-es párbaj során, ezúttal az olaszokkal szemben. Az elődöntő során a spanyolok 11-esekkel múlták felül a portugálokat, míg az olaszok az egész tornán remek formában játszó Balotelli duplájával biztosították a helyüket a fináléban. A döntő végül fölényes spanyol győzelmet hozott. A címvédők David Silva góljával már a 14. percben vezetést szereztek, melyet Jordi Alba növelt nem sokkal a félidő vége előtt. A mérkőzés második félidejében is a spanyolok uralták a játékot, az olaszok pedig széttestek. A csereként beállt Torres a 84. percben lőtt történelmi gólt, majd a szintén csereként beállt Juan Mata adta meg a kegyelemdöfést Itáliának 2 perccel a vége előtt. A spanyolok így 4 gólos előnnyel nyerték a döntőt, melyre addig nem volt példa. A spanyolok emellett több impozáns rekordot is beállítottak a címvédésen, és Torres 2 fináléban lőtt gólja mellett. Első csapatként húztak be 2 EB győzelem között egy VB címet, valamint az írek elleni meccsen elképesztő 810 pontos passzot adtak, amelyből a torna legjobbja Xavi Hernández egymaga 127-et vállalt. A 2016-os Európa-bajnokság történelmi jelentőségű volt a számunkra, ugyanis 44 év kihagyás után először léphettünk pályára a kontinens viadalon, és ha már ott voltunk, akkor meglepetéseket okoztunk. Mindemellett másodszor fordult elő, hogy a házigazda elbukta a finálét, ráadásul egy olyan csapattal szemben, amelyik végig döcögte az egész bajnokságot. A június 10-től július 10-ig tartó bajnokság 20 év után ismét emelte a résztvevők számát, mivel 24 csapatnak biztosított helyet. A szabályok értelmében 6 4-fős csoportot alakítottak, amelyekből az első 2 helyezett jutott tovább a 8. döntőkbe. Azonban a 4 legeredményesebb harmadik helyezett is túlléphetett a csoportkörön az egyenes kieséses szakaszba. A házigazda Franciaország mellett Spanyolország, Belgium és Németország számítottak a favoritoknak, nekünk azonban a mi csapatunk volt az első. A Zsuzsák, Gera és Király vezette gárda 3-1-es összesítéssel vívta ki a kijutást a norvégokkal szemben pótselejtezőn. Mivel 1972 óta nem szerepeltünk EB-n, érthetően csak egy korrekt szereplést vártunk, ám ha ilyen hosszú idő után kijutottunk, akkor már villantottunk egy nagyot. A csoportkörben Ausztriát 2-0-ra vertük, Izlanddal 1-1-es döntetlent játszottunk, míg a harmadik elképesztően tempós és látványos meccsen 3-3 lett a végeredmény a portugálokkal szemben, így az első helyen jutottunk tovább a kvartettből. A csoportokból a 3 újonc Wales, Észak-Írország és Szlovákia tovább jutottak, ahogyan mindegyik favoritnak számító ország is. A 8. döntők rangadója a spanyol-olasz meccs volt, amelyet az olaszok 2-0-ra hoztak, kiejtve a címvédőt a küzdelemből. Izland meglepetésre 2-1-re verte Angliát. Számunkra viszont a magyar-belga párharc volt a lényeges. A belgák már a 10. percben vezetést szereztek, azonban ez nem roppantott össze minket. A válogatott egészen a 78. percig kirobbanó formában igazi támadó focit játszva rohamozott, hogy egyenlítsen, azonban a lendület ekkor elveszett, és az utolsó 10 percben a belgák még 3 gólt rúgva megvertek minket. A negyeddöntőkben Portugália 11-esekkel legyőzte a lengyeleket, ahogyan a németek is az olaszokat. Meglepetésre Wales 3-1-re kiütötte a bombaerős Belgiumot, Franciaország pedig simán átlépett Izlandon. Többen már új csodát kiáltottak a walesi sikereket látva, azonban a portugálok, bármilyen hihetetlen is, először az EB-n végre győzelmet tudtak aratni a rendes játékidőben. Ez korábban sem a csoportkörben, sem az egyenes kieséses szakaszban nem sikerült nekik, ezzel pedig véget vetettek a walesiek diadalútjának. A német-francia elődöntőn a házigazdák a lenyűgöző formában játszó Antoine Griezmann 2 találatával biztosították a helyüket a fináléban. A portugál-francia döntő aztán már az elején váratlan fordulatot vett. A luzitánok legnagyobb sztárja Cristiano Ronaldo a 18. percben megsérült, és pár perccel később le kellett őt cserélni.
Úgy tűnt, hogy a meccs ezzel el is dőlt, azonban a fináléban a portugálok végre elkezdtek focizni, miközben a francia csapat nem találta a ritmust. A rendes játékidő gól nélkül zárult, így jöhetett a hosszabbítás. A 109. percben a csereként beállt Éder a bátortalan francia védőket kerülgetve az EB egyik legszebb gólját lőtte, eldöntve ezzel a mérkőzést. A portugálok először arattak győzelmet nagy világversenyen a felnőtt korosztályban, és 10. csapatként hódították el az Henri Delaunay kupát. A 16. Európa-bajnokság volt a legkirívóbb a sorozat történetében, amelynek voltak negatív, illetve pozitív okai is. Kezdjük a negatívumokkal. Az eredetileg 2020-ra tervezett tornát az UEFA a Covid-járvány miatt kénytelen volt elhalasztani 2021-re. A döntéssel először fordult elő, hogy megtört a bajnokság 4 évenkénti ciklusa. Ráadásul a szervezők igen szigorú szabályokat is bevezettek a torna zavartalan és biztonságos lebonyolításáért. A játékos keretet a szokásos 23-ról 26 főre emelték, folyamatosan zajlott az egyeztetés a rendező országokkal a járványügyi intézkedések miatt, illetve arra az esetre is dolgoztak ki szabályokat, ha egy csapat nem tud pályára lépni a járvány miatt. A pozitívumokkal folytatva azért volt különleges a 2020-as EB, mert egy rendhagyó határozat értelmében a kontinens közös rendezésű bajnokságot tartott, vagyis számos európai állam egy-egy helyszínnel vállalhatott rendezést. A cél az európai szolidaritás és együttműködés erősítése volt a futballon keresztül. Ennek köszönhetően 11 európai nagyvárosban rendezték meg a mérkőzéseket, köztük a budapesti Puskás arénában, vagyis hazánk először adhatott otthont EB meccseknek. A tornára ezúttal is 24 csapat juthatott ki, viszont itt jött egy csavar a történetben. Mivel Európa volt az esemény házigazdája, nem pedig egy ország, így valamennyi nevező válogatottnak meg kellett vívnia a selejtező küzdelmeket. Emiatt pedig először fordult elő a torna történetében, hogy 2 rendezést vállaló ország, Románia és Azerbajdzsán nem lehettek ott a végső küzdelmek során, ugyanis elvéreztek a kvalifikációs küzdelmek alatt. Mi viszont sorozatban másodszor jutottunk ki, ráadásul 2 mérkőzésünket a Puskás arénában hazai közönség előtt játszhattuk. A feladatunk nem volt egyszerű, ugyanis a németekkel, a portugálokkal és a franciákkal kerültünk egy kvartettbe. A portugálok elleni meccsen szépen tartottuk magunkat, azonban a luzitánok az utolsó percekben 3 gólt is lőttek nekünk. Franciaországgal és Németországgal ellenben x-eltünk, ami önmagában hatalmas sikernek számított, de a csoportunkból egyedüliként mi nem jutottunk tovább. A papírforma egyébként érvényesült a csoportküzdelmek során. Mindegyik nagy válogatott bekerült a 8. döntőkbe. A 16 csapat között a horvátok és a spanyolok vívtak kiélezett küzdelmet. A horvát csapat ugyanis az utolsó pillanatokban hosszabbításra mentette a mérkőzést, de a ráadásban az ibériai csapat 2 góllal eldöntötte végül a továbbjutás kérdését. A nagy meglepetést a svájciak okozták, akik 11-es párbajban múlták felül a világbajnok francia válogatottat, az angolok pedig az utolsó negyedórában ejtették ki a németeket. A címvédő Portugália szintén kiesett a belgákkal szemben. A portugálok azonban így is felállítottak egy elképesztő rekordot, helyesebben Cristiano Ronaldo, aki a legeredményesebb játékosa lett a bajnokság történetének, illetve az egyetlen, aki 5 kontinens viadalon is játszott. Belgium ismét az esélyesek között érkezett a bajnokságra, de megint nem sikerült túllépni a saját árnyékán, mivel az olaszok 2-1-re verték a csapatot a negyeddöntőben. Az angolok továbbra is hozták meggyőző játékukat, 4-0-ra ütve ki Ukrajnát. Spanyolország 11-es párharcban győzte le Svájcot, míg meglepetésre Dánia cseheket verve bejutott a legjobb 4 közé. A spanyolok az elődöntőt sem tudták a rendes játékidőben befejezni, ismét 11-esek döntöttek, melynek során az olaszok bizonyultak jobbnak 4-2-es összesítéssel. Anglia úgy szintén hosszabbítást játszott a dánokkal, viszont Harry Kane 104. percben lőtt góljával az angol együttes bejutott a fináléba. Az angol szurkolók a mennyországban érezték magukat, végre elérkezettnek látták csapatuk első EB győzelmét. Örömüket az is tetézte, hogy Londonban, tehát otthon játszhatta a csapat a mérkőzést. Az olasz 11 azonban keresztül húzta a szurkolók és a válogatott álmait. Az EB-re alaposan megfiatalított és sztárokat nélkülöző Olaszország fegyelmezett játékával az angolok nem tudtak mit kezdeni. A mérkőzést 11-es párbajjal döntötték el, amelyen híresen rosszul szerepeltek eddig a 3 oroszlán
jánosok, és a helyzet ezúttal sem változott. Az olaszok 3-2-re verték az angolokat a büntető párbajban, így második alkalommal nyerték meg a kontinens viadalt. Ennyi lett volna az Európa-bajnokságok története, legalábbis egyelőre, de most különben is ti jöttök. Írjátok meg kommentben a véleményeiteket, észrevételeiteket a korábbi Európa-bajnokságokról, melyik volt számotokra a legkedvesebb, ki volt egyáltalán a kedvenc játékosotok, melyik volt a legizgalmasabb, legemlékezetesebb pillanat nektek. És ha még nem tettétek, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, ugyanis nem sokára a 90-es évek egyik legemblematikusabb tévéműsorának, a Walt Disney bemutatja sztoriával fogok érkezni.